Sziasztok, iLoveExcel.hu követőim! Új szekciót indítok a videoblogomban, méghozzá napi Excel trükkök névvel. Fogadjátok szeretettel a sorozat első darabját. Aki hasonló trükköket szeretne megtanulni, jöjjön el egy profi képzésemre. Emellett ne feledjétek, áprilisban minden poszt megosztásával bekerültek a heti nyereményjátékba, amellyel hetente egy darab 10.000 forintos iLoveExcel.hu utalványt nyerhettek. A mai téma egy készletelemzésben nagyon hasznos a funkció, a korosítás. Magyarul megvizsgáljuk, hogy egy termék a bevételezésétől eltelt napok száma szerint új, normál vagy régi kategóriába esik, tehát ami mondjuk 500 napja, 300 és 500 nap között került be, az régi, illetve hogyha ma és 99 nap között került be, akkor pedig új kategória. Ehhez először hozzunk létre 500 darab cikkszámot itt az A oszlopban, amit a legegyszerűbben úgy tudunk megtenni, hogy Alt plusz vagy Ctrl plusz G megnyomásával felhozzuk az ugrás ablakot, és leugrunk az 501 A501-es celláig, majd Shift-Ctrl felfele nyíllal kijelöljük az első cikkszámig a tartományunkat, rámegyünk a kitöltés funkcióra, azon belül is adatsor, fontos, hogy oszlopot töltünk ki, méghozzá számtani sorral, egyes lépésközzel, és nyomunk neki egy okét, ebben az esetben ugye 500-ig feltölti a cikkszámainkat. Bekerülési dátumhoz azt fogjuk megadni, hogy minden egyes nap bekerült egy dátum, az 500. termék az a mai napon került be, tehát egy ma függvényt használunk, mely nulla argumentumos, tehát csak bezárjuk a zárójelet, egy Ctrl-Enterrel már meg is jelenik nekünk az adott cellában, és nyomunk neki egy értékbeillesztést, méghozzá Ctrl-C plusz Ctrl-V, és utána megnyomjuk a Ctrl-t, és kiválasztjuk az értékként beillesztést, majd kitöltjük, ugye ide fog kerülni a tegnapi dátum, ide az tegnap előtti, és a többi, így szépen felfelé. Ezért kiválasztjuk az oszlopunkat fölfelé, és megadjuk a 499-es cikkszámnál, hogy az egyel alatta lévő dátumból vonjon ki egyet, és amennyiben egy kijelölésben Ctrl plusz Enterrel zárjuk a műveletet, abban az esetben feltölti nekünk az egész tartományunkat az adott hivatkozással. Látjátok, szépen csökkenő sorrendben feltöltötte nekünk a dátumokat egészen 2014. december 1-ig. A korosítás ugye úgy fog megtörténni, hogy szintén egy ma függvénnyel a mai dátumot beszúrtuk, és először is ugye meg kell néznünk, hogy hány nap telt el a mai dátum, amit F4-jel rögzítünk, mert majd le fogjuk másolni ezt a kis számítást. Tehát a mai dátum és a bekerülési dátum közt hány nap telt el, meglepő módon 499. Ugye az autó kitöltőre, hogyha duplán kattintunk, akkor, és leugrunk Ctrl lefele nyíllal, akkor látjuk, hogy végig kitöltötte az adatsorunkat autó kitöltővel. És már csak egy dolgunk maradt, ugye, bekategorizálni ezeket a dátumokat, méghozzá ugye 300-tól 500-ig régi kategória, mert régen került be a termék, 100-tól 299-ig normál kategória, és 0-tól 99 napig pedig új kategória. És ezt úgy fogjuk megtenni, hogy egy F-keres függvényt használunk, méghozzá tartományban fogunk keresni,
Magyarul, ugye a keresett értéket azt már kiszámoltuk, tehát csak beírjuk a függvényt, a keresési értéknek megadjuk az itt kiszámított eredményt, táblának megadjuk F-től H-ig az oszlopokat, és ugye az első adathoz képest a harmadik oszlopban helyezkedik el az a szöveg, amit ki akarunk íratni a függvénnyel, tehát oszlopszámnak a harmadikat fogjuk megadni, és következő argumentumnál igazat állítunk be arra, hogy közelítőleges egyezés, azaz tartományban fog keresni nekünk. És amikor zárjuk a függvényünket, akkor látszik, hogy ez egy régi termék. Ugye most már csak annyit kell megtennünk, hogy autókitöltővel szépen leküldjük a függvényünket, és itt szépen, hogyha mondjuk page down-nal megyünk lefelé, akkor látszik, hogy bekategorizálta nekünk szépen az utolsó 100 például új kategóriába esett. Amire fontos figyelni, az F-keres függvény tartományban keres funkciójánál, hogy a segédtáblánkban emelkedő sorrendben kell megadni a közelítő adatokat, és akkor fog nekünk normálisan működni. Nos, ahogy említettem, ha szeretnétek hasonló trükköket megtanulni, akkor gyertek el egy profi képzésünkre, és a videót ér megosztani, ér lájkolni, ér kommentelni, további kérdéseket feltenni, és hamarosan jelentkezek a következő napi Excel trükkel. Mindenkinek további szép napot! Magyari Attila, ilovexcel.hu